Sziasztok! Viola vagyok. Szeretném bemutatni ezt a nagy kockával készült pénztárca, szütyő, ki minek használná. Ezt szeretném megmutatni, hogy kell horgolni. Egy nagyon egyszerű technika. Én a Baby West fonalat Alize Baby West fonalat használom, ami nem bolyhosodik és elég jól kezelhető. Varázskör helyett én egy láncszemet horgolok, és utána még 3. Azaz a kezdő lépés. Egy, 2, 3, 4 láncszem. És akkor egy ráhajtás, visszaöltünk az első láncszembe, és akkor csinálunk még két egy ráhajtásos pálcát, 2 láncszemet, és megint 3 egy ráhajtásos pálcát, 1, 2, 3, 2 láncszemet, megint 3 egy ráhajtásos pálcát, 1, 2, 3, 2 láncszem, és megint 3 egy ráhajtásos pálca. 1, 2, 3, itt megint 2 láncszem. Körbeértünk, összekapcsoljuk a 2 pálcát, itt magasításnak csinálunk még 2 láncszemet, és megcsináljuk az első sarkot. 3 egy ráhajtásos pálca, 1, 2, 3, 2 láncszem, és megint 3 egy ráhajtásos pálca. Egy láncszem, és megint 3 egy ráhajtásos pálca, 2 láncszem, 3 egy ráhajtásos pálca. 1, 2, 3, 2 láncszem, megint 3 egy ráhajtásos pálca. 1, 2, 3, egy láncszem, és mind a 4-be. 1, 2, és a befejezésnél az első 2 láncszem lesz a harmadik. Összekapcsoljuk. Itt megint az első pálcát 2 láncszem helyettesíti, 2 egy ráhajtásos pálca, 1, 3, egy láncszem, és a sarokba megint ugyanúgy 3 egy ráhajtásos pálca, 2 láncszem, 3 egy ráhajtásos pálca. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, egy láncszem, és a következő pálcák közé 3 egy ráhajtásos pálca, 1, 2, 3, egy láncszem, és megint jön a sarok. 3 egy ráhajtásos pálca, 2 láncszem, 3 egy ráhajtásos pálca. 1, 2,
3, 2 láncszem, 1, 2, 3, és egy láncszemmel hozzákapcsoljuk az előző sor láncszeméhez. Megint ugyanúgy folytatjuk, 2 láncszem magasítás, és a következőbe csináljuk a 3 egyráhajtásos pálcát. Egy láncszem, és a sarokban megint az 3 egyráhajtásos pálca, 2 láncszem és 3 egyráhajtásos pálca. És megint körbe. Ezzel bármilyen nagyságot el tudunk érni, és akkorára ott állunk meg, ahol éppen megfelel a pénztárcánk szütyőnk nagysága. Elérkeztünk a következő sorhoz. 1, 2, 3. És akkor itt megint 2 láncszem magasítás. 1, 2, egy láncszem, 1, 2, 3, és megint jön a sarok. Három, 2 láncszem, megint 3 egyráhajtásos pálca. Egy láncszem, és ez körbe így folytatódik. Elértük a kellő nagyságot, és elérkeztünk az utolsó sorhoz. Most kialakítjuk a gombjának a pántját. Elérkeztünk a sarokhoz. Itt megcsináljuk a 3 egyráhajtásos pálcát. 1, 2, 3. Nem 2 láncszemet csinálunk, hanem 5-öt, és elég lazákra 2, 3, 4, 5. És megint megcsináljuk a 3 egyráhajtásos pálcát. 1, 2, 3. Egy láncszem, három, egy láncszem, három, egy láncszem, és ide még 2, 1, 2, és ezzel befejezzük. Na. Itt a kézdarabunk, eldolgozzuk a cérnát,
veszünk egy hosszabb fonalat, és kialakítjuk a sarkokat. És ezt szépen befűzzük. Végigvarjuk a sarokig. És itt a saroknál oda veszük a másikat, a harmadik sarkot is. És folytatjuk tovább a varázsát. Végigvarjuk egészen a sarokig. Megvartuk. Arra azért figyeljetek, hogy ez az 5 láncszem, ez ide essen, ne varjuk össze alul. És most fölvarjuk a gombot. Hát kinek hogy tetszik. Ide, lejjebb, följebb. Mi egy ilyen gombot teszünk, és ide. Dupla fonállal áthúzzuk, és itt csak megkötjük. Ha tetszett a videó, lájkold be, és kövess be újabb tartalmakért. Köszönöm! És kész. Köszönöm, hogy megnéztél.